Akár egy vetélkedő műsor is lehet akció, de mivel a rész elején akciókat ígértem, ezért igazi akcióval folytatjuk tovább a ma esti nápolyit. Paintballozunk, lézerharcolunk, és még minden, ami ehhez kapcsolódik. Üdvözlöm a stúdióban következő vendégemet, Bobvos Erikát. Szia Erika, jó estét kívánok! Szia, jó estét kívánok! Tényleg igazi akció egy paintball csata? Igen. Mondhatjuk, hogy mintha élő harcot játszanának a játékosok. Leginkább a paintballt is, és a lézert, és a számítógépes játékokhoz tudnám hasonlítani. Mindent ugyanúgy játszanak, teljesen élőben megy az egész, lövöldöznek egymásra, kergetik egymást, bujkálni kell, keresik egymást a pályán, feladatokat kell nekik megoldani, úgyhogy teljesen olyan. Paintballt szerintem legalábbis, és javíts ki, hogyha rosszul gondolom, nagyon sokan onnan ismerik, hogy mindenféle, nem tudom én, ilyen átverésekben szerepel, és ott lett igazán látványos és népszerű a dolog, amikor valakinek a nem tudom én, bocsánat, pucérfenekét elkezdték paintball golyóval lövöldözni, de ez a fajta paintball, ami az igazi paintball, az azért ennél sokkal-sokkal komolyabb. Említetted már, hogy itt mindenféle feladatokat kell megoldani csapatban egyénileg. Pontosan, hogy néz ki egy paintball üzközet? Hát először is ugye lefoglalják a játékosok a pályát, eljönnek játszani, felöltöznek, elkészülnek, megkapják az összes felszerelést. Beállítjuk őket a pálya egyik végére vagy másik végére, az játéktól függően aktuálisan, ahogy ők szeretnék mondjuk. És akkor elmondjuk nekik a szabályokat, nyomunk nekik egy dudát, és akkor elkezdik keresni egymást a pályán. Ugyanúgy minden játékban egymást kell lőni, és nincs ezzel semmi problémájuk, mindaddig, amíg közelről nem lövik meg egymást, és akkor ez a csupasz fenék dolog lép életben, mert akkor kicsit feszélyesen nekik, de azon kívül semmi más. Pontosan hol lehet itt a környéken ezt kipróbálni? Hát itt a környéken, Füzesabony külterületén van egy pálya, több 1000 négyzetméteres pálya, plusz egy 3 hektáros terület, amin van ilyen speed rész, ki van építve gumifalakkal, erdő van rajta, ilyen bozótos rész, és egy hatalmas irodaház. Ott tudnak játszani, van földszint, alaksor, tető, a tetőn is ugyanúgy tudnak játszani, vannak fák, minden. Tehát gyakorlatilag teljesen életszerű a környezet. Igen. Mit kell tudnunk a fegyverről, a lövedékről, mennyire lehet ez veszélyes, mennyire kell komolyan venni a biztonsági előírásokat? Hát amerikai kutatások szerint például a jégkoki sokkal veszélyesebb, mint egy paintball. Itt nincsenek akkora veszélyek, figyelembe véve azt is, hogy maszkot kell viselni kötelezően, senki nem játszhat maszk nélkül. Ugye vannak markerek, nem mondanám, hogy ezek fegyverek, mert nem minősülnek lőfegyvernek, be is vannak vizsgáltatva. Úgyhogy a golyók viszont, hát ételfesték van bennük, ugyanúgy ilyen ruhából is, nincs velük semmi veszély, minden felszerelést megkapnak, és tudnak vele játszani. Tehát magyarul az se okoz nagy problémát, a szájból ülnek valaki, de ez hát a maszk miatt nem megy. Hát nem, mert a maszk teljesen védi, hogy látszik ezen a kék maszkon, és fültől fülig véd. Még jó, hát van, hogy bejön a rácson a festék, de hát ez akkor így megkóstolja. Maszk miatt nem megy. Van itt másik fajta fegyver is, ez a lézerfegyver, ez nekem már egy picikét tényleg ilyen videójátékokra hajazó történet. Itt az előbb is kapcsoltatok egyet, hát mint Darth Vadernek a mobiltelefonos verziója, a hangon megszólalt itt a fegyver. Mit kell tudnunk ezekről, és miben más, mint egy paintball? Fú, hát először is a lézertek, ugye az nem régóta van Magyarországon, ez egy magyar fejlesztés. A fegyverek infravörös sugárral működnek, olyan, mint a távirányító és a tévé közti kapcsolat. A fegyvereket programozzuk, van köztük, lehet állítani köztük személyeket, legyen mesterlövész, katona, gyalogos, vagy például medik, aki gyógyítani is tud. Lehet állítani rajtuk például hangokat, hogy amit te mondtad, Darth Vader hang, de van rajta gyerekhang is. Például ilyeneket is lehet állítani. Hát cuki lehet, hogy mesterlövész puskája megszólal egy 3 éves gyerekhangban. Körülbelül, igen. Vannak ilyenek. Minden lézerfegyverhez jár egy fejérzékelő. Ez mind érzékeli, ugye a fegyver első részén az ezüst rész, az bocsátja ki a jeleket, és a fejérzékelő viszont fogja azokat. Itt látjuk is közben a képen, hogy néz ki egy ilyen lézerfegyver. Mennyivel egyszerűbb, illetve mennyivel bonyolultabb egy lézeres játék, mint mondjuk egy paintball játék? Hát számunkra is sokkal könnyebb.
mert egy lézerfegyvert 5 perc alatt össze tudunk pakolni, kivisszük, gyorsan beprogramozzuk, ez maximum 10 perc, és kezdhetik a játékot. Még paintballra rá kell készülni, ott ki kell készíteni a maszkokat, a játékosoknak be kell öltöznie, védőfelszerelést kapnak, minden, például kapnak nálunk védő mellényt is, ami felfogja azért az ütéseket. Hát, tehát a lézernél ilyen nincs? Ilyen nincs, nem kell beöltözni, nem kötelező. Ha szeretnének, kapnak terepszínű ruhát, hogy beleolvadjanak a környezetbe, de nem kötelező. Ez például nincs helyhez kötve. Ezt akár egy tornateremben, vagy mondjuk itt a stúdióban is lehetne játszani, kipróbálhatnánk. Viszont a paintball az pályához kötött. Hogyha el is visszük rendezvényekre, szoktunk menni falunapokra, városnapokra, nekünk van felfújhatós airball pályánk, felfújjuk a paintball fedezékeket, és akkor ott is lehet játszani, de ez inkább pályához kötött, inkább a pályára szoktuk invitálni a játékosokat, és ott játszák. Korosztályban mi az a korosztály, amikortól ameddig akár a lézert, akár a paintballt ajánlni tudjátok bárkinek? Hát a paintballnál szabályok érjek elő, hogy hány éves kortól lehet játszani. 14 éves kor alatt nem engedünk játszani játékosokat. 14 évestől 16 éves korig játszhatnak szülői felügyelettel. 16 éves kor felett kell engedély, 18 felett pedig az játszik, aki akar. Többnyire a paintball, hát középiskolások, meg inkább ilyen 20-30 éves fiatal embereknek hölgyek játszák, de nagyon kedvelik, viszont a lézernél 8 éves kortól már lehet játszani, és bármeddig. Amikor láttam, hogy egy hölgyel fogok erről a témáról beszélgetni, akkor az első kérdés, ami megfogalmazódott bennem, az volt, hogy a lányok hogy állnak ehhez a történethez, és azért is örültem neki, hogy te jöttél most ebben a témában, mert tényleg a legszakavatottabbtól tudom ezt megkérdezni. Hogy állnak a lányok a paintballal? Fú, hát ez változó egyébként. A lézerrel semmi baj nincs, például abban semmilyen fájdalom nincs, semmilyen találatot nem éreznek, csak hogy például megszólal a fegyver. Azt mindenkinek ajánlom, lányok is nagyon szeretik, például tegnap is voltunk egy játékon, nagyon szerettük, jót játszottunk. Viszont paintballba inkább fiúk jönnek, ők bevállalósak, viszont vannak lányok, akik bevállalósak, és nagyon szeretnek játszani, és állandóan jönnek fanatikusak. Tehát kicsit ilyen csapatépítő jelleggel is össze lehet hozni őket? Igen. Csapatépítő tréningeket szoktak hozni, vagy rendezni cégek. Például a Sony Ericssonnak is rendeztünk játékot, akkor a Mezőkövesdi Modinnak, meg szoktunk ilyen rendezvényszervező irodáknak besegíteni például. Például ki szoktunk járni iskolanapokra is, vagy falunapokra, és ott is tudunk játszani, hogyha még egy mondatban, itt mondtál egy mondatot, hogy megszólal a fegyver. Itt konkrétan a lézer játéknál, hogyha ezt úgy kell elképzelnünk, hogy ugye van maga a fegyver, és van egy övszerű valami, amit mondjuk a fejére egy, vagy... Egy sima fejpánt. Itt hogy van regisztrálva a találat, a fegyver jelzi neked, hogy téged most lelőttek, és légy szíves egy életet lehúzni magadtól? Nem kell lehúzni, automatikusan leveszi. Érzékeli a fegyver, olyankor jelez, hogy kaptál egy találatot, le is veszi, mutatja a kijelzőn, hogy lement egy élet, viszont vissza tudod nézni, hogy te is lőttél-e. Mert neked is megszól, hogyha mondjuk te lelősz valakit, akkor azt mondja, hogy tehát okay, azt én is tudom, hogy őt lelőttem. Igen, neked is jelez, hogyha lelőtted őt és találatot kapott, meg azt is látod, hogyha felvillan mondjuk a fejérzékelő. Mondjuk el még egyszer, hogy hol lehet ezekkel a játékokkal találkozni? Hát, ha eljöttök Füzes Abonyba, akkor mindenki fogtok vele találkozni, remélem, hogy el is jöttök, és fogtok játszani. Füzes Abony külkerületén Puszta Szikszón van a pálya, és oda jöhettek bármikor. Interneten esetleg elérhetőek vagytok? Igen, Facebookon is fent vagyunk például, ott is meg lehet minket találni a paintballt is és a lézert is, MK Paintball néven, vagy MK Lézerharc néven. A weblap cím az www.mkpaintball.hu, és ott mindent meg lehet tudni, minden fent van a játékokról. Köszönöm szépen, Erika, hogy itt voltál velünk. Én köszönöm.